Jó estét kívánok, köszöntöm a kedves nézőket. Hát ahogy itt számolgattunk, 2012. május végén, május 26-án talán akkor voltunk itt. A Debrecen tartalék csapata ellen játszott az MB2 utolsó előtti fordulójában az Egri FC. Most pedig egy év és egy negyedévvel később a Debrecen fiók csapata ellen játszik az MB3 a keleti csoport második fordulójában. Az Egri FC együttese, akik most ebben a piros felsőben lesznek majd láthatók. A Létavértes, hiszen róluk van szó, ők a Debrecen fiók csapata, pedig tiszta fehérben. Itt a tisztánlátás véget. A fiók csapat, önálló csapat, de a játékosokat az adott egyesület adja. Itt esetünkben a Debrecen. A tartalék csapat pedig ugyanaz a csapatnév, mint az eredeti együttesnek, csak oda van rakva, hogy Római 2, vagy éppen még a helyet biztosító egyesület, ez pedig a Debreceni Egyetem rövidítése, tehát az a DVSC Deac volt. MB2 most már keleti csoport, hiszen átszervezés volt, az előző időszakban 6 MB3-as, vagyis hát MB2 helyett MB3 keleti csoport. Igen, itt ezt még szokni kell, tehát az elmúlt szezonban 6 MB3-as csoport volt, most már csak 3 maradt, és a nyugati, a közép és a keleti csoport közül Eger természetesen a keleti csoportban szerepel. Az első fordulóban az egriek kikaptak 1-0-ra Putnokon, akkor még a 23. percben a putnoki Puskás szerzett vezetést, és hát, mint az kiderült, ez volt a győztes gól is. A mai vendég, a Létavértes pedig igencsak belekezdett a szezonban. Ők 6-1-re verték a Rákospalotát, méghozzá 2 öngóllal. Kertész, az itt is játszó Kertész, még ezen kívül 2 gólt szerzett, Berdó Péter 1-et, Kinyik Ákos pedig szintén 1-et. Mit kell tudni a Létavértesről? Ugye mondtam, ők a DVSC-nek a fiók csapata, tiszta debreceni játékosok. Többek között itt játszik Vinicius, őrá nagyon kell majd figyelni, 19-essel, illetve hát valószínűleg becserélhetik majd Madar Csabát, ugyanúgy, mint az előző mérkőzésen, ugye az MTK-val Debrecennel volt bajnok, Szatmári Csaba is itt van a cserék között. Egy érdekesség, a cserekapus Szécsi Gergő Tarnaméra heves érintésével került aztán Debrecenbe, és utána Debrecen pedig kikölcsönözte a Létavértesnek. Egyébként a labdarúgó akadémián edzenek a Létavértes csapat játékosai, és a mérkőzéseket játsszák Létavértesen, egyébként teljesen ez is azt jelzi, hogy ők a Debrecenhez tartoznak. Várunk a bírói sípszóra, játékvezető sípszavára, Berecki Miklós pedig ebben a pillanatban. Ez nagyon érdekes kis kezdés volt, így és meglepte, majdnem bepattant. Lehet is helyzetnek írni, rögtön az 5. másodpercben megvolt az első létavértesi helyzet. Tehát a Létavértes pedig júliusban az a hír jelent meg, hogy az új szakvezető nem más, mint Zorán Spisák, aki dolgozott természetesen a Debrecenben, méghozzá akkor, amikor a Debrecen az Bajnokok Ligája és az Európa Liga csoportkörbe jutott. Herceg Andrásnak ő volt a segítője. 2007 és 2010 között voltak a DVSC TEVA első csapata mellett dolgozott, utána jött az Újpest, aztán Anglia, és most visszatért. És amikor ez a hír megjelent, ezt a hírt is úgy közölték, hogy 2,5 év után ismét Debrecenben vállal munkát Zorán Spisák. Ez is azt jelenti, hogy ha Debrecenben vállal munkát és Létavértes edzőjeként tűnik föl, akkor ez a csapat nem más, mint Debrecen játékosokból álló fiók csapat, ez is ezt jelzi. Na de akkor nézzük az egrieket, akik azért Putnokon egészen jól helytáltak, voltak ott ám helyzetek, nem volt annyira egyértelmű a Putnok sikere a végén, bizony többször is be kellett lépni a kapusnak, illetve a védőknek segíteni, hogy elkerüljék a gólt, de hát megoldották. Burics András ívelt előre, aztán Vinicius küldi csatába ott Kertészt. Kertész pedig sárgalap lesz belőle gyorsan. Igen, ez nagyon gyorsan jött. Topcsagics kapja a sárgalapot. Ezért az iménti belépőért.
az első félidő második percében. Igen, az 5-ös Topcsagics sárga, és akkor szabad rúgás onnan, ahol Berecki áll. Még C. Márton áll oda az egriektől, nehogy gyorsan el lehessen végezni a szabadrúgást. Egyértelmű cél egyébként a Létavértesnél, hogy felkerüljenek az NB2-be. A játékosok abszolút megvannak hozzá, és mondjuk ez a 6-1-es indítás a Reac ellen sok mindent elárul, szerintem. Tehát ez egyáltalán nem egy kutyaütő csapat, amelyik most ide eljött Egerbe. Bizony, fel kell kötni azt a bizonyost az egrieknek ezen a mérkőzésen. Nagy helyezkedés. Vinicius a szabadrúgással kapu fölé, nem volt végül is veszélyes. A hátvédsor az egrieknél megmaradt ugyanúgy, mint az előző mérkőzésen, azaz Varga Máté, Topcsagics, Szabó Roland és Habúcsák Bertalan, középpályán Ablonci, Molnár Tamás, Borlán, és itt elől, illetve hát itt a középpályán azért van változás. Milic, Milovanovic egyrészt sérült, másrészt a cserék között van, helyettük Nagy Tamás és C. Márton. Most a kezdőben mind a ketten Putnokon a második félidőben beálltak, tehát már játszottak. Na, ez egy jó kiugratás lehet, Háda az, aki sprintel, de előle végül is Kinyi Kákos, aki a Reac ellen egy gólt szerzett, kivágja a labdát. Molnár várja a bedobáshoz a labdát. Valószínű egy nagyobb bedobás jöhet, nem? C. Márton az, aki dekázgat egy kicsit, aztán ez még így veszélyes lehet a Létavértesi kapura. Borlán nem találja el a labdát, nem úgy, ott a hátul helyezkedő Létavértesi játékos, úgyhogy Sós Bence az. Eredetileg Sós Bencét a cserék közé írták be, de végül is ő kezd. Itt pedig egy szabadrúgás az egrieknek. Berecki mutatja, hogy még hátrább kell menni azzal a szabadrúgással. A pontrúgásokat, ahogy azt már láttuk Putnokon is, általában Varga Máté lövi. Szögletek is, volt is ebből helyzet. Milicsnek volt egy ilyen szöglettel felérő alapvonaltól elvégzett szabadrúgás után egy jó fejese. Topcsagics fejjel, hát lényegében kipattant a labda Szabó Rolandról kifelé, de már előtte jelzett ott Vada Anita, hogy les. Jönnek előre itt a hátvédsor tagjai, amikor van lehetőség, mint például most is. Szabó Roland is elő volt Topcsagicsal egyetemben. Itt pedig jönnek Sósék. Bizony, megy is Sós felé a labda. Jó a kiugratás, mondom én. A másik oldalon az asszisztens, Temleitner Krisztián viszont ugyanúgy, mint itt Vad, beinti a lest. Szabadrúgás az Egernek. Így és. Érdekes gólt kapott egyébként így és Putnokon. 23. percben Kelemen bedobása. Az 5-ösön találta ott Puskásna, de nézzük Viniciust és az egrieket. Egy lövés Szabó Rolandon pattan meg, Topcsagics vágja vissza. Még lehet, hogy emberhez, Borlánhoz megy, nem, elveszik a Létavértesiek. Sós kapott a bokájára, igen, megnézte Berecki, hogy mi lesz belőle. Szabadrúgás lett belőle. C. Márton adja majd vissza ott Viniciusnak a labdát, hogy gyorsan elvégzi a szabadrúgást, és egy kis súlypont áthelyezés a másik oldalra. Az ívelés pedig Hajdú István elől Ijésé. Kezezést reklamálnak az egriek, Vinicius közben már robog, de az asszisztensnek a zászlaja megint fent van. Ott a túloldalon Temleitnernek, úgyhogy egri szabadrúgás les után. Az egyértelmű, talán már ezekből a kis megugrásokból is kiderült, hogy a Létavértesiek, ha csak tehetik, gyorsan meg fognak indulni az egri kapu felé, itt pedig mehet tovább a játék. C. Márton, így az erőszakosság labdát szerez
Borlán megy vele, illetve mellette C középre Molnár, Haburcsák, Háda, Haburcsák hátra, beállnak oda elé, kinn a labda, de szabadrúgás lesz, oda rúgtak Haburcsáknak, na ezt lehet majd ívelni. Varga Máté már megy is, ott 9-essel, bár Haburcsák is ott van, neki is volt egy jó szabadrúgása, akkor volt az, amikor 3 perccel a gól után rosszul jött ki Maniszor, a putnokiak kapusa, 16-os környékén próbálta elütni a beívelt labdát, Milics megelőzte, ment a kapuba a labda, Kelemen visszafutott, nem, Kovács visszafutott, és a gólvonalról vágták ki. Na, ez is érdekes volt. Szatmári Csaba tette le mellel, és aztán ő az, aki megint ismétel kivágja a labdát. Molnár próbálja majd megállítani Sóst. Itt a labda levétele volt egy pici, de csak egy pici probléma. Molnár szépen belép, elveszi, és aztán megoldja itt a létavértesi csapatból. Szatmári. Pont oda pattant a szegélykőre a labda, úgyhogy Szatmárinak kell még itten menni. Igen, most itt az előzetes kiíráshoz képest 2 helyen is változott a létavértes csapat. A Sós is bent van, illetve Szatmári Csaba is a kezdők között. Egy jó csel. Topcsagics rárúgja a létavértesi játékosra, Varga lefordul. Molnár. C. Másik oldal Haburcsák, Háda bal oldalon. Haburcságot beérik, lefülelik itt az indítást. A 7-es Nagy Tamás egyébként az elmúlt szezonban még létavértesen játszott, természetesen kölcsönben volt a Debrecennél. Molnárnak ütnek oda Berdó Péter. Berdó is gólszerző az első fordulóban, egyet lőtt a Reacnak. Elvégzi Topcsagics a szabadrúgást, ott van Háda. Buricsot próbálja beforgatni, és mivel van segítség, ezért a labda nem. De nem hiába, nem, az a segítség az nem az igazi. Ugyanis szabálytalanság volt, úgyhogy az egriek jönnek majd. Molnár megy ki. És integet befelé a többieknek, hogy menjetek, bedobás van. C jön felé. Nagy Tamás még ott bent a 16-oson belül, Háda is, Nagy Tamáson átmegy. Vinicius, ha neki nem is, de a csapattárs Bereckinek megvan. Haburcsák jó csel, így megszöglet, hiszen az ellenfél játékosáról pattant ki a labda. Jön az első szöglet az egrieknek, megy Varga. Első félidő 11. perc, Varga Máté. Magas Milovanovics és a jól fejlő Milics most nincs bent. Viszont az ívelés az mindenkit kikerül. Átmegy a túloldalra még hozzá, úgyhogy bedobás lesz belőle. Tóth Csaba adja oda a tartaléklabdát Szatmárinak. A csúsztatás jó, Kertész volt az, aki előre csúsztatott. Vinicius fordul, és most lendületből jöhetnek a létavértesiek. Haburcsák elvéti, de ezzel a mozdulattal lehet, hogy Berecki Dánielt be is csapta, úgyhogy Berecki kikerült a szélre. Vinicius még mindig megtartja a labdát, Haburcsák mellett is elmegy, ott az ívelés, ez így ésé. A túloldalon egyébként csak egy ember volt létavértesiek közül, többségében ott bent középen az egrieket láttuk, Borlán. C. Jól fordul, viszont nincs elő senki, ezért kértelme volt ezt a tiszteletkört megtenni. Háda sprintel Buricsal egyetemben, Burics elhozza, és még meg is tartja, de úgy tartja meg, hogy szabadrúgást kap. Oda a senki földjére megy a labda. Szabó Roland.
Így és kint a 16-oson kívül Topcsagics. Kertész zavarott előtte, Molnár. Ő is megpróbálja kiugratni itt Vargát. Varga egyből ellövi. Egyébként ez nem is olyan rossz elgondolás. Ha az ember hirtelen így megkapja, meglepi az ellenfél kapusát, Tóth Csabát, miért ne? Addig, amíg a tartaléklabda visszakerül, mármint az a labda, amivel játszottak, addig jöhet a tartalék Tóth Csabának. Ketten is mutatják magukat itt a hátvédek közül. Kinyi Ákos. Sós indul, azonnal megy felé a labda, és ott is van Sósnál. Varga Máté mellett veszi le. Vinicius csímbe ment, és labdára, úgyhogy megy tovább a játék. Ablonci volt az, aki megszerezte. Varga indul el. Nem kerül át ott a védőkön keresztül. Hajdú István lestoppolja ezt az indítást. Berdó. Szatmári. Sós lába alatt elcsúszik. Sós és... a Sós az biztos, igen, Sós csere volt az előző mérkőzésen. Varga készülődik egy nagy bedobáshoz. Nagy Tamás eléri. Elérte, de már kivágják a létavértesiek. Topcsagics. Ablonci megmenti ott Borlán. Molnár, majd Varga Máté. Nagy Tamás. A volt csapattársak gyűrűjében. Varga Máté. C felé. Kifejelik. Molnárnak ez is megvan. Fúha, ez csímbe volt, de Hádának még sikerült kiemelni. Háda viszont nem arra felé ment, amerre végül is a labdát indították. Berecki Dániel hagyja, hogy kimenjen. Burics András jöhet a bedobással. Habúcsák. Egriről megy ki. Létavértesi bedobás. Ismét Burics, de már a félpályán túlról. Vinicius mutogat neki, de egyelőre nem oda megy a labda. Burics. Orosz Máté. Még egy, ez kemény volt. Lap nincs, csak szabad rúgás. Kinyik gyorsan el is végezte, majd Hajdú. Itt van Szatmári, felperdül a labda, Borlán már ott is van rajta. Tóth Csaba. Burics. Megint egy hosszú indítás, az üresbe futó Kertész Tamásnak, ő az, aki 2 gólt szerzett a Reac ellen. Hát és még egyszer mondom, ez a 6 gól az úgy volt, hogy 4-et lőttek a létavértesiek, 2-t pedig a Reac játékosok, tehát volt 2 öngól. Az egyik egy ismerős játékos nevéhez fűződik, Debreceni Dávid, aki hosszú ideig játszott itt Egerben. Borlán. Varga. Szépen csinálta, csak volt egy kis visszahúzás is. És pont a visszahúzás miatt nem dobás, és akkor ellenfélnek lett volna, hanem szabadrúgás az Egernek, így van. Varga Máté és Szabó Rolandék Topcsagicsal egyetemben mennek előre. Molnár lesz az utolsó ember, be fogják ívelni, tehát erre kell számítani. Borlán és Molnár megy hátra. C pedig még ide jön a labdához. Varga. Kifejelik, Háda még utolérheti. Vagy éppen Borlán. Kim van? Már kim van. Vinicius kintről húzta vissza. Berecki Dániel próbálta megmenteni a labdát, illetve játékban tartani. Habúcsák. Vinicius elől, Habúcsák rúgja ki, mondom én, és Vinicius is így látta, az asszisztens viszont úgy, hogy az Eger jön. Figyelmeztetés Viniciusnak, hogy nincs szöveg,
nincs vita. A döntés így történt, úgyhogy játék van. Egy jó csúsztatás. Kinyik emeli ki. Jön Szabó Roland, odafejeli Viniciusnak. Itt pedig most Kertész Tamást kellene valahogy megállítani. A Molnár Tamásnak sikerül, viszont visszakerül a labda a létavértesiekhez. Berecki, róla megy ki Habúcsák. Burics. Verdó. Háda nem találja el, mehet tovább. Sós már emeli a kezét, mutatja, hogy Orosz Mátétól hova várná a labdát. Szabó Roland élet, illetve most már Molnár jöhet. Mivel nincs elől senki, ezért van ez a megtorpanás. Az egriek bebiztosítják a középpályát és a hátsó régiót. Varga. Ablonci ajándékpassz, Vinicius van helye, ezt kell egyébként elkerülni. Ott már a társak buknak, Sós, nincsen les, lehet tovább ott cikcakkozni Vinicius. Sós, így már les. Ez már így les. Addig húzogattak itt a bal oldalon, amíg Sós lesre futott. 19. perc. 0-0. Az 5. másodpercben láttunk egy nagy helyzetet, rögtön a középkezdés után. Szatmári fejeli Hazatótnak. Kinyik. Hajdú. Megint hagy menjen előre Kertész felé. Szabó Roland fejeli vissza, Hádát lökik. De még bent a labda, Vinicius nem, ezt már nem éri el. Itt a második fordulóban még ugyanebben az időpontban, az a szombaton 17 óra 30-kor kezdődött a DVSC Deac Ebes. Ez is egy jó kis hajdúsági rangadó. FTC 2 felső tárkány, Kazincbarci Kaputnok, ez pedig egy borsodi. Házi derbi, itt van az Eger Létavértes, Hajdú Böszörmény, Jászapáti, 60 Cigánd. Villanyfényes meccs szombaton a Reac Nyírbátor, és az egyetlen vasárnapi meccs a Veresegyház Tiszaújváros összecsapás. Vinicius közben készülődik a szabadrúgáshoz, ott C. Mártont kell hátrébb tessékelni a létavértesi játékos elől, és jönnek előre itt is a hátvédek. Itt van Kinyik is, Hajdú is, és kirúgás lesz, nem ért hozzá senki az egriek részéről. Híjés, Varga. Rossz passz, illetve hát Nagy Tamás elfutott a labda elől, nézőpont kérdése, Orosz Máté kapta el. Itt pedig már Vinicius vezetheti az egri kapura, a labdát visszakapja. Húha! Ez elég csúnya védekezés volt most egri részlet, lényegében oda cicáztuk a labdát Viniciusnak. Ha nincs a védés, akkor ez most gól, úgyhogy szöglet az első fél 21. percében Vinicius készíti le a labdát és tárja szét a kezét, hogy azért helyezkedjetek. Most indulnak be a többiek, megy középre, Kinyik, visszaíveli, ez a kapu mögé megy, így és már jelzi. A kezével onnan kanyarodik vissza, tehát egy jó kis kifli volt ebben a lövésben, ívelésben. Ez az iménti védekezés, ezt mondta egyébként, ha jól emlékszem Wojciechowski Csaba, hogy nem szabad teret adni Viniciusnak, mert hogyha van helye, rá tudja vezetni a kapura, akkor mivel nagyon jól mozog, nagyon jól cselez, akkor ez lesz belőle. Ráadásul amíg rá is segítünk, az meg még rosszabb. Varga. Ott csak létavértesiek vannak. Berecki. Jól fordul. Viniciusszal összjáték. 3 egri között sikerül beadni. Topcságics fejeli vissza. Habúcsák végül tisztáz. Bedobás a létavértesnek. Burics kezében a labda. Ott van Kertész. Szabó Roland lefordul róla. Jó szerelés. Háda nem tud elindulni.
tud kibontakozni ott a létavértesiek közül. Berdó, Orosz Máté hátra, Hajdú, Szabó veszi le, Szabó Roland, Haburcsák, vonal mellett pedig megállítja őt Orosz Máté. Egri bedobás. A félidő felénél vagyunk. Helyzetecskék, illetve meglepő fordulatok itt, főleg itt az első, a középkezdésre gondolok. Topcsagics lecsúszott a lábáról. Vadanita itt ezen az oldalon asszisztens jelzi, hogy bedobás a létavértesnek. Szatmári, Kinyik, megint Sóst keresi ezzel a hosszú indítással, és Sós volt az, aki a kezét használta, próbálta visszahúzni Varga Mátét, ezért a szabadrúgás az egrieknek. Ijés. Berdó. Abloncival nagy csatában, és Ablonci a győztes. Ő kap szabadrúgást. Egyébként, hogy itt a neveket mondom, akkor azt is meg tudjuk mondani, hogy ki onnan jött, hiszen lényegében teljesen új a csapat. És Dániel is a felső tárkánytól érkezett a kapuban. Ablonci a Honvéd 2-től, C. Márton a Turától, aztán Haburcsák a Hajdú-Szoboszlótól, de egyébként kölcsönben felső tárkány, Mezőkövesd volt, Háda Nagykőrös, aztán Molnár Tamás saját nevelés, Nagy Tamás, ahogy mondtam, létavértes, éppen Molnár végzi el a szabadrúgást, és Varga elől szögletre tisztáz Sós. Ezen az oldalon úgy látom C. Márton a nyerő ilyenkor a pontrúgásnál. Ő fogja letenni oda a labdát. Jön a második egri szöglet. C. Ez is nagyon nagynak tűnik, átmegy a túloldalra. Létavértesi játékos ért hozzá, és nem ment ki, mivel a szögletzászló a pálya tartozéka. Ha ott marad a labda, akkor ott marad a labda. Haburcsák, Varga, Sós mellett megy el, és itt az újabb szöglet. Szépen csinálta Varga Máté, meg is kapja érte a tapsot. Az egriek harmadik szöglete következik, és C után most ezen az oldalon Varga Máté, ő a Honvéd második csapatától került az egriekhez. Ez már jobbnak tűnik. C nem jött lábra egyből. Még mindig ő. És megállítja őt Burics, méghozzá úgy, hogy el is veszi tőle a labdát. Megmentik az egriek. Haburcsák. C. Egy ívelés, jön Tóth. Nagy Tamással ütközik össze, mind a két játékosnak fáj a dolog. Ugye Nagy Tamás tavaly még ebben a csapatban játszott, ahogy azt elkezdtem mondani. Nincs semmi baj, semmi szándékosság természetesen. Szabó Roland saját nevelés, akkor ha már itt tartok, Nagy Tamás, ugye mondtam, hogy a létavértesben játszott, Topcsagics Bácska-Topolyában. Tehát ezeket kell tudni. Borlán Romániából érkezett. Berecki emelgetett, Vinicius. Ez jó lehet. Hoppá, hogy levette a fejéről Kertész Tamásnak Ijés, és ugye egymáson voltak, vagy egymás mellett voltak. Ijésé az elsőbség ott az 5-ösön, meg a 16-oson pláne belül nem volt semmi. Kertész, hát lényegében összetalálkoztak, de szerencsére szerintem annyira nagy ütközés nem volt. A két gólos, az első forduló után 2 gólos Kertész már rendben, csak ki kellett húzni. Varga Máté segítkezett ebben. Egyébként így is nagyon szépen, nagyon jól fogta. És utána ki is dobta a labdát, tehát majd Vinicius minden valószínűség szerint visszaadja az egrieknek.
A fair play ugye így kívánja, illetve Kertész le is megy a pályáról, hiszen bejött hozzá a gyúró, majd miután rendben van, vissza is kéreckedik, ez ebben a pillanatban meg is történt, úgyhogy mehet tovább a játék. Topcságics. Na ez még Nagy Tamásnak esetleg jó is lehet akár. Most van kint. Ebbe is volt egy kifli, egy ív, úgyhogy Varga Máté már jön is a bedobáshoz az egriektől. Nagy Tamás, C mozog most a bedobás felé. Sajnos C. Márton pont onnan ment el, ahová Nagy Tamás aztán letette a labdát a bedobás után. Újabb bedobás. Varga Máté megint csak. Megint Nagy Tamás felé. Megelőzik. Sós. Kertész elől. Hoppá, ott van Vinicius. A biztonság kedvéért még vetődött így, de aztán érezte, hogy ez nem a kapura megy, úgyhogy inkább nem ért bele. Nem volt rossz. Varga Máté egyből perdít tovább. Szatmári ezt a perdítést meg elkapja C. Szép volt. Kicsiben. Nagy Tamás. Borlán. Most van ott Nagy Tamás előtt a labda, és a biztosat választja Burics, inkább kivágja. Na, ez most egész szép kis támadás volt. Megint egy Varga Máté bedobás jön. Na, ez megint bemegy oda az ötöshöz, az biztos. Úgy is van. Varga Máté veszi merre, aztán megy az ívelés. Haburcsák nem tudta leszorítani, de egyébként tényleg ezt kellett tennie. Egyből lőni, nincs arra idő, hogy ilyenkor a kijövő játékosokkal szemben valaki babusgassa a labdát. Bejön, ha bejön, akkor nagy gól, ha nem, akkor fölé. Van ilyen. Hajdú. Kinyik. Orosz Máté. Burics. Hajdú. Letámadja Háda, nem is pontos, így van. Így a labda. C. Márton próbálja ott emelgetni, elvenni, aztán segítenek neki a létavértesiek. Molnár. Haburcsák. Kivágják. Egri bedobás. Haburcsák jön a bedobással. 30. perc. Ez meg szabadrúgás kéne, hogy legyen. Az is lesz. Nagy Tamás került a földre. Nem, Ablonci volt az. Tamás a másik oldalon. Varga Máté megint csak ilyenkor átmegy a túloldalra is, ha kell. C. Mártonnal egyetemben ők ketten szabadrúgásoknál. Vagy jobb, vagy bal láb. Jobb láb Varga. Kifejelik. De még nem szabadul fel a kapu. Létavértesi kapu. Nagy Tamás hátra. Borlán. Megint megy az ívelés. Jön Tóth. Nem jól jött ki. De eltakarították ott az egri játékost. Tóth meg szerintem kilépett a kidobásnál egyébként. Az egri játékos pedig ott marad az ötösnél. Hát itt is ugyanaz van, mint a másik oldalon egyébként jött ki Tóth. De ott az ötösön, meg pláne ő az úr. És jön a gyúró, illetve az orvos az egriektől. 32. percben járunk. Nem sok helyzet volt eddig ezen a mérkőzésen. Gyűri egymást a két csapat valamire való helyzetek nélkül. De egyébként az egriek is próbálkoznak rendesen. Ez egyértelmű, hogy nem csak a létavértes játszik fölényben, illetve nem a létavértes játszik fölényben. Ez pedig jó dolog, bár azt is tudni kell, hogy pont ezt tetszik nekik, vagy ezt szeretik, hogyha van hely, rá lehet vezetni, ki lehet használni azt, hogyha
a jól cselező játékosok és a gyors játékosok meg tudnak ugrani. Tehát nekik ez a fajta játékmódor azért kedvez. A játékvezető pedig elmegy oda oldalra, nem tudom, hogy kirúgták-e végül is a labdát, vagy nem. Úgy állította meg a játékot, ha nem, akkor játékvezetői labda. Az is lesz, így van, ott van Haburcsák, illetve Burics. Szerintem Haburcsák visszaadja. Nem, inkább hagyta, hogy Burics játszon. Még mindig Buricsé, most már nem az övé. Kinn a labda. Bedobás lesz. De nem onnan, hanem egy picit előbbről. Mutatja Haburcsáknak. Ott Berecki. És nem is bedobás, hanem szabadrúgás. Felpattant a kezére Buricsnak, ezért szabadrúgás jön. Nagy Tamás felé a labda. Varga Máté, Nagy Tamás, Borlán. Szatmárin nem perdíti át, viszont Nagy Tamás lábáról megy ki a labda. Úgyhogy a Létavértes jön. Kinyik, Hajdú, Burics. Megállítják ott a támadást az egriek, Haburcsák. Burics pedig bedobással jöhet. Vinicius lefejeli, Szabó Roland, itt pedig már Molnár jön előre. Még megvan. Varga Máté. Ablonci volt az, aki biztosított, illetve hát jól passzolt itt az iménti necces helyzetben. Ez viszont Berdónak jó. Vinicius. Bedobás a Létavértesnek. Burics. Orosz. Nagyon keverget. Két ember közé adta a labdát, ezért kell most hátraadni és úgy indítani megint a támadást. Berdó, Sós. Első csel jó. A második is jó, Ablonci mellett elmegy, visszatállal Vinicius. Még egyel tovább hátra kell tenni, lövőhelyzetre, balláb. Ablonciról másodszor is visszapattan, ez pedig mellé megy. Hát most nem találták a labdát az egriek, de szerencsére a befejezés is elmaradt. A jó befejezés Létavértestől, Orosz Máté volt az, aki rálőtte. És kirúgja oldalt ott a félpályánál. 36. perc. Burics jöhet a létavértesi bedobással. Vinicius felé. Haburcsák fejeli vissza. Orosz megtartja. Vinicius Oxival még mindig ott marad előtte. Sósnak ez hosszú lesz. Így van. Nem tudta megmenteni. Így és gyorsan elvégezte a kirúgást. Vargának figyelni kell, mert Sós jön, és el is veszi tőle a labdát. Orosz. Vinicius. Talpon marad, illetve feláll, ott sok lesz az egri, de még így is megtartja. Nagyon szép labda. Ez meg így büntető, egyértelmű. Így van. Ez az volt. Büntetőhöz jut a létavértes. Teljesen jogos. És úgy látom, Vinicius fogja rúgni a 37. percben. Haburcsák sárgát is kap közben az iménti megmozdulásért. A büntető pedig Galvao Leal Viniciusé. Ebben a szezonban még nem lőtt gólt a DVSC-től. Kölcsönzött az első csapattól, a nagy csapattól kölcsönbe adott játékos. Ugye a többiek az utánpótlásból lettek kölcsönadva, ő a nagy csapattól van. Egyébként az elmúlt szezonban Csákváron, az MB2-es Csákváron játszott. Szép lassan, komótosan sétál, ott a lövés, és meg is van a vezetés. És
Vinicius már örül is. Tehát a 37. percben Galvão Leal Vinicius góljával 1-0-ra vezet, a létavértes büntetőből szerzi meg a vezetést a vendégcsapat. Sajnos rossz volt a belépő, illetve már az a labda, ahogy kitették oda jobbra, az mestermunka volt. Hát ilyenkor elég nehéz szerelni, ezt lehetett látni most, csak szabálytalanul. Semmi baj, idő még bőven van a javításra. C. Ablonci, Varga Máté. Visszafejelik a létavértesiek, Sós keresi a labdát, Borlám. Ablonci, Varga, Molnár, Vinicius már ott van rajta, el is veszi a labdát, Orosz segítségével megvan, túloldalra át, Haburcsák fejel, megint Orosz gyűjti be, C piszkál oda, Burics és Hádáról megy ki, létavértesi bedobás jön. Berdó, Burics, Hajdú, Tóth Csaba, Hajdú, hátra jön labdáért Berdó, kinyik, Kertész felé, Topcsagics fejes, C, szabadrúgás kifelé, az Eger jön, Topcsagics teszi le a labdát, mutatja, hogy Kertész nem hagyja, hogy elvégezze a szabadrúgást, Háda felé, ez nem lesz jó. Berecki, Vinicius gyors, a szélen, övé a labda, aztán elkezd biciklizni, jó kis a cselek, Topcsagics pedig nem kifelé, hanem, hát most nem a játéktér felé, hanem kirúgja a labdát. Szöglet a létavértesnek, jól emlékszem, illetve jól számolom, ez a második. És Vinicius megy ki. 40. perc, az első féldőben 1-0-ás létavértes vezetés. Sós fut oda, hogyha netán kis szöglet lenne, akkor ott legyen, de végül is. Vinicius meggondolja magát, inkább ívelés. Nagyon jó ívelés, így és öklöz. C. Még a térdén is megtáncoltatja a labdát. Ezért már régen szabadrúgás kifelé, így van. Visszahúzás is volt, nem is egyszer. Egri szabadrúgás. Topcsagics várja a labdát, onnan el lehet végezni? El. Itt a szabadrúgás, Molnár, Topcsagics. Nagy Tamás indul, jön ki Tóth Csaba, övé. Azzal, hogy leesett a labda Nagy Tamás előtt, oda is a helyzet. Topcsagics. Összefejel ott C, illetve Orosz Máté. Haburcsák segít. Szabó Roland. Molnár. Hádának egy jó indítás, na ez most jó. Burics. Szöglet, a negyedik Egri szöglet jön. Varga Máté megy át. A túloldalra 41. perc. Jó a szöglet. Ó, ez pedig gólt érdemelt volna. Szabó Roland volt az szerintem, ha jól láttam, ő fejelt. Mellé ment, de úgy ment mellé, hogy még beleértek a létavértesiek. Úgyhogy újabb szöglet, az 5. csak erről az oldalról. Úgyhogy C Márton jön. Na ez egy jó kis pontrúgás, jó szöglet volt. Valami hasonlót szeretnénk látni. Az előző 4, vagy előző 3, előző 3 nem a legjobb volt. Várni kell. Ott az imént, amikor beindultak az egriek, valaki a földre került, elcsúszott. Haburcsák volt az. Már talpon. És most mutatja Berecki, hogy mehet az újabb szöglet. És Tóth Csaba az, aki
kiüti, megint szöglet, bement volna. Vagy legalábbis a kapufára mindenképpen jó lett volna. Úgyhogy a 6. szöglet jön. C megint erről az oldalról. Most veszélyesek a szögletek. Egyébként a pontrugások voltak a jók Putnokon is, hogy abból volt a több veszély. Topcsagics fejeli vissza. Ott marad még Borlánnál. Ez igen, szépen lefelé vágódott hulló falevél volt, jól eltalált a teli csüddel. 43. percben a kipattanót Borlán még meglőtte. Egri helyzet. Ugye a szögletek veszélyt jeleznek a létavértesnek és jelentenek. Kinyik. Topcsagics vissza. Begyűjtik a létavértesiek. Kertész visszafelé cselezgetett C. Indul Borlán. Oldalra megy is a labda. Nem ért hozzá az egri játékos, bizony. Kinyik hiába mutatja, hogy ő szeretne dobni. Borlán nem ért hozzá. Hagyják Vargának, és Borlán is bemegy. Nagy Tamás felé, ez meg Tóth Csabáé. 44. perc az első félidőben. 1-0. Vinicius büntetőjével a létavértesnek. Burics. Kinyik. Szatmári. Kinyik, úgy látom már a félidő végét várják a létavértesiek is. Nagy Tamásék nem zavarják a két hátvédet, hogy eljátszogatnak ott. Hajdú végül megnyújtja. Kimegy oldalt a labda. Haburcsák jön majd bedobással. Az utolsó perc az első félidőben, azért ott lehet látni az egri ultrákat is. Eljöttek itt az egri idénynyitóra, hiszen az igazi nyitány az Putnokon volt, de ott is ott voltak egyébként. Vinicius dekázgat. Hoppá! Egy kis játék, de mehet tovább. Haburcsák. Még mindig ő. Háda azért várt, mert lesre futott, és Haburcsák ezt érezte, ezért nem lőtte el. Ezért nem indított. Mi lesz ott? Kinyiket kell figyelmeztetni? Igen, az iménti megmozdulásért. Még szóban kap egy kis dorgálást. Haburcsák pedig a labdát várja a bedobáshoz, ami egyelőre nem jön meg. Zorán Spisják is széttárja a kezét, hogy hát, hol a labda, mit csinálunk, miért nem játszunk. Kapu mögül jön végül is a megmentő utánpótlás labda, vagy labda utánpótlás, nézőpont kérdése. Molnár íveli föl még, hát ha belefér az időbe, Borlán és Szatmár is elvéti. Borlán még megy, lassú a labda, el lehet érni. Mind a két játékos hagyta, méghozzá azért hagyták, mert így az Egernek a jó. Lesz 2 perc hosszabbítás? Így van. 2 perc hosszabbítás van. Szöglet, a 7. egri szöglet. Ezek eddig, főleg itt a félidő vége felé igencsak veszélyesek voltak. Hát ha most is Varga Máténak jó sikerül ez a szöglet. Tóth Csaba öklöz. Vinicius, ő is hátul volt most. És itt a vége, igen, azért már ez a 2 percben legalább 1 perc, vagy több mint 1 perc benne volt, ahogy itt alkuráztuk a labdát. Tehát az első félidő után 1-0-ra vezet a vendég létavértes, méghozzá Galbao Leal Vinicius 37. percben büntetőből szerzett góljával. Hát sok helyzetet nem láthattunk, volt azért néhány, illetve hát ilyen helyzetecskék, főleg itt a vége felé az egrieknek a kapu előtt, úgyhogy jelenleg 1-0-ra vezet a vendég létavértes, a DVSC fiók csapata. Kedves nézzünk, akkor a szünet letelt.
Megvárjuk, amíg Ilyés is elfoglalja a helyét a kapuban, és akkor folytatódhat a mérkőzés. Úgy tűnik, hogy csere egyelőre nincs az egrieknél. Létavértesnél szintúgy, Berecki pedig ebben a pillanatban jelzi, hogy akkor mehet a dolog. Borlán felé száll a labda, le is fordul Szatmáriról. Övé a labda, mármint úgy övé a labda, hogy bedobás jön majd. Varga Máté helyett ezúttal Molnár az, aki a bedobást majd elvégzi ott a létavértesi kapu előterében. Volt ám ott lökés, Borlán volt az, aki nem önszántából repült egyet a 16-oson belül. Itt pedig már jönnek kifelé a létavértesiek. A probléma ilyenkor az, hogyha egy ilyen belépőt látunk, kár érte, Haburcsák Berecki Dánielt vágta föl. Burics a szabadrúgással. Kinyik, Szatmári, Kinyiknek vissza, Háda zavarja. Topcsagics, Borlán még megmenti. Megint csak Kinyik. Vinicius felé, Haburcsák. Elvéti elsőre Orosz Máté, másodszorra megvan. Berecki, Haburcsák nagyon jól helyezkedett most. Kifejeli Nagy Tamás elől Hajdú István a labdát. Egri bedobás. Haburcsák. De ő kapott egy sárga lapot 11-es megítélése után. Háda. Buricsal nagy csatában. C elveszi a labdát. Így akkor szöglet. Nem, de már kint van. Az asszisztens jelzett szöglet. Hát szögletben jók vagyunk, az első félidőben 7-et lőttünk, még a létavértes 2-t. És azt láttuk, főleg itt a félidő vége felé, hogy a szögletek után azért van helyzet. Pontrugás után lehet valamit kezdeni az Egernek. Varga Máté. Burics fejelte ki, C küldi meg, pontosan a lábára ment vissza. Nem lehetett lőni, mert sokan voltak előtte. Emeléssel próbálkozott, mutatja, hogy őt ellökték, azért nem tudta rendesen meglőni. Berecki viszont, a játékvezető Berecki, hiszen 2 is van a létavértesnél, Berecki Dániel, a játékvezető pedig Berecki Miklós. Mutatja, hogy a játék megy tovább, nincs szabadrúgás. C ráfejelte a labdát, ott Berecki Dánielre, Vinicius elől Haburcsák. Molnár, Topcsagics, veszélyes. Jól vágta ki. Háda ért hozzá, Wojtekowski Csaba kénytelen Szatmárinak odaadni a labdát. Hát ők játszottak egymás ellen. C. Most kéne egy jó passz. Lassú, sajnos. Haburcsák jön a bal oldalon. Meghúzza. Burics beáll elé, és nem ér hozzá, nagyon rutinosan, ügyesen csinálta. Akkor nézzük a félidei eredményeket. DVSC Deac Ebes 0-0, FTC Felsőtárkány 0-1, Montvaj a 35. percben szerzett vezetést a Tárkánynak idegenben. A Putnok már megint 1-0-ra vezet, ezúttal a Kazincbarcika otthonában a moldáv Ukránjec a 6. percben szerzett gólt. Ugye itt a létavértes 1-0-ra vezet. Hajdúböszörmény Jászapáti 1-1, 60 Cigánd szintén 1-1. Ezek a mérkőzések vannak egy időben az egri találkozóval. Szombaton 19 órakor kezdődik a villanyfényes Reac Nyírbátor meccs, és vasárnap van a Veresegyház Tiszaújváros találkozó. Szatmári vágja ki közben a labdát, ezt az indítást megakadályozandó. Kié.
Kinyik. Topcságics fejeli lett, lényegében indítja ezzel a létavértest. Nagyon nagy lendületbe jönnek. Vinicius, itt a második, nem, megpattant Ijésem. Átment rajta, de azzal, hogy hozzáért, ezzel eltérítette a labda út, vagy eltérült a labda, a kapu felé tartó út megszakadt. Úgyhogy marad az 1-0, szöglet, az első létavértesi szöglet a második félidő elején. 6. percben, egészen pontosan az 51. percben járunk. Kinyik a túloldalon. Itt rossz volt a védelem az egrieknél. Vinicius. Haburcsák fejli ki, megint tiszta volt az oldal. Haburcsák lehet, hogy orral is fejelt, mert azért fogja ott az arcát. Berecki is oda megy hozzá, megkérdezi, hogy rendben van-e. Haburcsák úgy tűnik, hogy rendben, akkor mehet. Az újabb szöglet, a második ebben a félidőben egy kis szöglet, Viniciusnak vissza, csak így lesz. Így van. Vad Anita ezen az oldalon az asszisztens, ő jelzett. Molnár leteszi a labdát a létavértesieknek. Vinicius cselezget már a 16-oson belül. Szabó Roland megoldja. Szép volt. C. Maga elé engedte, kicsúszik a labda. Burics. Haburcsák. Vinicius dekázgat, aztán Kertésznek oda teszi. Megpróbálta nagyon rutinosan eljátszani, hogy Szabó Roland direkt akadályozta, nem így történt. Kertész azért már a rutinosabb játékosok közé tartozik, bár még egy kicsit pihen. Egyelőre tessék várni, nem lehet még bejönni. Még Berecki segít is Kertésznek. Ugye ő az, aki 2 gólt lőtt a Realcnak az első fordulóban. Csak a tisztesség kedvéért még maradt egy picit a földön az iménti összecsapás után. Ijés. Sós fejeli ki. A labdát Varga Máté jön bedobással. 53. perc. Nagy Tamás, ez jó lehet. Hajdú van még ott vele szemben. Megy az ívelés, C. Márton a másik oldalt, ott az egyenlítés. Gyönyörű, szép fejes. Ez igen, a rövid oldalra fel C. Márton 2-essel. Megvan a szezon első egri gólja. Ugye Putnokon nem sikerült gólt lőni, C. Márton ott csereként állt be. 53. perc. Jó volt az ívelés a túloldalról, C. Márton pontosan érkezett és ki is nézte magának a rövid felsőt, és nem csak kinézte, hanem be is fejelte a labdát. Szép volt. 1-1 tehát. Egyik oldalon sem látom, hogy egyelőre a cseréket hívnák, pedig mind a két oldalon bőszen melegítenek a cserék egyébként. Sós kimegy a labda, ott Borlánról. Létavértesi bedobás. Zorán Spésják is ott van az oldalvonal mellett. Vinicius. Jó lesz még az, vigyázni! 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 A gólszerző Berecki Dániel 21-essel. Azonnal jön a válasz 1 perccel később. 2-1-re vezet a létavértes. Hát nem tudom, hogy még ünnepeltek az előző gól után az egriek, vagy mi történt, de megint a létavértes vezet. Alig, hogy kiegyenlítünk, azonnal megint lehet küszködni az egyenlítésért. Gyors gólváltás. Szerintem lehet, hogy még 1 perc sem telt el a 2 gól között egyébként. És Berecki Dániel is első gólját lövi a szezonban. 2-1-re vezet tehát a létavértes.
Ablonci. Borlám. Topcsagics. Szabó Roland. Lassú, nem volt jó. Még az a szerencse, hogy így és jól jött ki a kapuból, és nem erőből ment a labdára. Egyébként elpattant volna tőle. Szabó Roland. Nagy Tamás, majd Haburcsák. Molnár. Csimbe mennek ezek a passzok, előbb-utóbb ez lesz a vége. Elveszik, és már megy Kertész. Molnár követi, megy még Haburcsák is segíteni. Szögletet szeretne Kertész. Ehelyett bedobás van. Burics megy. Burics András a bedobáshoz. 56. perc. Vinicius, ugye ilyenkor nincs elles. Burics, jó a perdítés. Sós, Oxival, Topcsagics fejeli ki, Haburcsák. C megmenti, nem éri el. Ugyanúgy, mint az imént, amikor legutóbb kicsúszott előtte a labda. Burics megint. Ezúttal nem Viniciust választja. Ez pedig túl keményen jött vissza a feladónak. Úgyhogy egri bedobás. Haburcsák. Nagy Tamás került ott a présbe. Hajdú és Burics közé, de a labda az egrieké. Varga indít. Középen senki, szétszakadt a pálya. A létavértesiek futnak be előbajukba. Hajdú, Kinyik. Ez meg Szabó Rolandé. Egy szűk sávban középpályán ott vannak a játékosok. Egri bedobás jön. Haburcsák már itt is van. Nagy Tamás mellől kibújik a védő, az, aki kirúgja még hozzá Hajdú. Ismét egri bedobás. Haburcsák. Alig, hogy örültünk annak, hogy megvan a szezon első egri gólja. Azonnal megjött rá a válasz. Haburcsák. Ablonci. Jó a visszahúzós csel. Csak hogy belelép. Berecki, Vinicius pedig már roboghat előre. Szabó Roland szabálytalanul sem tudja szerelni. Így a jó. Második hullám. Sós. Ha rendesen leszorítja. Hát a védőink a létavértesi támadókhoz képest lassabbak. Ezért kell jobban helyezkedni. Borlám. Szatmári belép elé. És úgy rúgja el, hogy nem megy ki. Borlán azért ugrott fel, hogy ne legyen bedobás. Háda visszaszerzi. Ablonci. Be a sűrűbe, ott nem fog bemenni. Haburcsák. C. Haburcsák megy a támadással C helyén. C forgolódik. Ablonci. Alányúl. Alányúl. Hádát lepte meg szerintem a dolog a legjobban, hogy nem intették be a lest. Ez meg mellé. De azért mellé Ablonci lövése, mert beleértek. 59. perc. Bizony ez is ezek szerint beakadhatott volna. Varga Máté a szöglettel. Jön a biztatás, hogy fejelni. Nem is rossz, nem is rossz. Haburcsák az, aki fölé fejeli. Ez pedig jó volt, de azért fejeli fölé, mert ebbe is beleértek. Úgyhogy megint szöglet. Egymás után két szöglet Varga Máté megy át a túloldalra. Haburcsák megy befelé Szabó Rolanddal egyetemben. Tóth Csaba. Elcsúszott, megbotlott.
Utoljára egriek értek hozzá. Ez lett volna az igazi gól, hogyha úgy megy be, hogy elcsúszik és átmegy a feje fölött vagy a keze fölött. De sajnos ez nem történt meg. Csere a Léta Vértesnél. Ugye ilyenkor 60. perc környékén szoktak jönni a cserék. Ki az, aki lemegy? Valószínűleg Kertész Tamás, így van. 60. percben Kertész Tamás megy majd le. Szép komótosan, lassan. És mindjárt megnézzük, hogy ki az, aki bejön. Így a hajrára. Az utolsó fél órára. Majd, ha megfordul. Tóth Csaba kirúgása. Haburcsák már kim volt. Burics. Berecki. Vinicius szabadon, meg is nézheti, hogy hova. Be középre. Majdnem odaadtuk. Topcsagicsot találja el. Varga Máté, neki fáj a feje. Rúgják ki. Megállította a játékot Berecki Miklós, és kéri a gyúrót orvost. Nagyon közelről találta telibe a saját játékos társa, jól láttam, Varga Topcsagicsot, úgyhogy nem hiába kell így most megállítani a játékot. Egyébként a 62. percben járunk. Az egrieknél még mindig a kapu mögött a cserék. Most már rendben van Topcsagics. De ugye le kell mennie, hiszen bejöttek hozzá. Játékvezető pedig majd... Úgy emlékszem, hogy megint csak nem ment ki a labda, úgyhogy játékvezetői labdával kell folytatni. Berecki kéri el. És most mondja, hogy szép-szép dolog ez a szabadrúgás, meg ilyesmi, csak nem az jön. Így van. Vissza is adják a Léta Vértesiek. Varga vágja előre. Nagy Tamásnak jó lesz az. Ablonci. Nagy Tamás. Ez nem volt 11-es, fölösleges ezért ilyet kérni. Varga megpattan, Hádát lefejelik, Sós pedig kivágja. Egri bedobás. Molnár a bedobással. Nagy Tamás csúsztat, C fut még ott a labdáért, de kivágják előle. Szabó Rolandot összefejelnek, Topcsagics. Nagy Tamás és Hajdú az, aki végül kivágja a labdát. Nagy Tamás mostanában azért kap rendesen, de ezek ilyen szőr mentén éppen, hogy lendületből belépők. Ha nem figyel az ember, ebből kellemetlen dolgok is lehetnek. Molnár bedobása, nagy bedobása. Vinicius jól veszi le, elvenné tőle a Haburcsák. Ez lap lesz. Semmi? Összekoccantotta ugyanis a lábát, és már előtte vissza akarta kézzel húzni. Ezt most, mivel hátul volt, Berecki nem vette észre. Van ilyen? Ő nem látta. Nem hiába mondtam, hogy lap lesz, annak kellett volna lennie. Ez ilyen kis sunyi kis belépő volt. Azért nem látta.
Szabadrúgás jön a Létavértesnek. Burics. Topcsagics fejeli vissza. Háda veszi le. Ablonci. Ugyanaz harmadszor C. Mártonnál, hogyha nem megy pont hozzá a labda, akkor ez van. Vonal mellett. Vinicius. Be is tudja adni. Topcsagics fejeli ki. Orosz. Burics. Megint Vinicius. Burics indul. Nagyon jó váltás. Abloncin túljut. És aztán szerelnek az egriek. De ezek szerint Burics ért hozzá utoljára. Szövegért jön Burics felé. És kap egy sárga lapot Burics Bereckitől. Burics András a 66. percben sárga lap. Haburcsák várja, hogy meglegyen a regisztráció és jöhessen a bedobás. Nagy Tamás csúsztat. Hajdú nem fejelte ki, még mindig benn van a labda. Veszélyes, Berecki indul a másik oldalon. Kimegy még hozzá. Topcsagics mutatta, hogy szerintem még hozzáért ott Berecki, de nem. Úgyhogy szöglet. Vinicius ballag oda. Most belehúztak a szögletet, illetve a létavértesiek is a második félidőbe. 3-3 így a szöglet arány. Csak ebben a szöglet játékrészben. Vinicius elég magas lett, illetve túlment a többieken ez a labda, úgyhogy így és felfejelt labdát le is szedte. Nagy Tamás felé. Aj, de szépen csinálta Burics. Ez pedig egy hazafejes Vargától. Jó kivitelezés. Így és gurítja ki a labdát, és kint messze a 16-oson kívül úgy indít előre. Nagy Tamás lefejelik. Berdó tette ki oldalra. Molnár fut vissza. Megvan, övé. Haburcsák. Ez az oldal szabad. C. A gólszerző. Rávezeti. Az első csel jó. A második nem. Kézzel rásegített, ezért fújta be a szabadrúgást, bár igen, ez már érezte C, hogy ez lesz, úgyhogy rá is segített ő is egy kicsit. De hát az vesse rá az első gyettéglát, aki hasonló helyzetben nem ezt csinálja. Tóth Csaba kéri a sorfalat és állítja be, ő valószínűleg a rövid oldalra. Igen, 1, 2, 3, 4 ember. C hagyja. Varga keresik a sorfal tagjai, hogy hol a labda. Haburcsák, egy ollózás. Nem ott volt a kapu, de feltétlenül dicséretes próbálkozás. Tapsot érdemel. És hamarosan, ha jól látom, majd jönnek a cserék az egrieknél is. És talán nem is egy, és Milovanovic is be fog jönni. Úgyhogy várhatók lesznek a nagy ívelések ott a hosszú. Milovanovicsnak magyarázzák a dolgokat. Meg még valaki. Majd. Haburcsáké a bedobás, azonnal kapja a másik labdát, és akkor most jönnek a cserék. Na nézzük. Borlán lesz az egyik, aki lemegy, és Háda a másik, ha jól látom. Nem, Ablonci? Nem, Borlán benn marad. Háda és Ablonci megy le. Igen. Háda és Ablonci megy le. A 70. percben járunk.
És akkor egy biztos, hogy Bojan Milovanovic bejött 6-ossal. Meg majd mindjárt meglát. Sajnos a hangos bemondó, illetve a hangosítás az nem ér semmit a stadionba. Tehát ilyen erővel akár ki is lehetne kapcsolni. Topcsagic. Topcsagic vissza. Milovanovic. És Bogdan Palku jött be. Itt pedig problémák lesznek. Húha. Így és rámozdult, és elakadt a labda közben a Habúrcságban. Ha nem úgy akad el, akkor probléma van. 71. perc. Újabb szöglet Vinicius. Sétál kifelé a zászlóhoz, a szöglet zászlóhoz. Ez nagyon hosszúnak tűnik. Hú! Már bellátták a létavértesiek, de ezek szerint a gólvonalról így és még kivágta félkézzel. Ugye itt nincs gólvonalbíró. Egyébként valóban veszélyesnek tűnt innen fentről. Bent volt-e vagy nem. Csere, létavértes a következő, akik cserélnek. Ki fog lemenni? Le fog menni Berecki Dániel a 72. percben. És a szöglet a másik oldalról, ugye? 5. szöglet, hát most jócskán megfordult a dolog. Így és kiüti, nem érik el az egriek, begyűjtik a létavértesiek. Vinicius. Szép. Ez is szép. Itt a végén lehet, hogy túlságosan is akarnak az egriek, itt kinyílik, ahogy nézem, a védelem. Hajdú volt az, aki itt a szögletnél a hátvéd sorból előre jött, és ő fejelt fölé az imént. Egyébként, ahogy látom, Kuti Krisztián jött be, tán 16-ossal most az imént. Kinyik. Nagy Tamás elveszi tőle. Palku tette ki Milovanovicnak. És fogja Tóth Csaba. Varga fejeli vissza. Borlám. Már kim van. Spisiák mester mellett ollózott egyet a levegőben. Előre. Szatmári. Már kim volt. Orosz kintről húzta vissza. Varga a bedobással. 74. perc. Milovanovic, igen, a magasság most kifizetődő. Nagy Tamás. Szabad rúgás lesz az Egernek. Jelzi ott Temleitner Krisztián. Úgyhogy jönnek is előre Topcsagicség, Szabó Roland is. Szokás szerint ilyenkor Molnár van hátul. Mindenki hátra megy a létavértesnél. Senki nem marad az egri térfélen. Ez is jelzi, hogy ez a 2-1, ami jelenleg áll a létavértesnek, az jó. Varga. Szabó Roland. Hát úgy tűnik, hogy Habúrcsák volt az, aki kifejelte. Szabó Roland még csúsztatott egyet, és aztán Habúrcsák is beleért. Úgy ment a kapu fölé. Egyébként már Szabó Roland csúsztatása is elkerülte volna a kaput. Tóth Csaba. Habúrcsák. Habúrcsák még egyszer. Viniciusnak ez jó lesz. Emelget. Kutitól visszakapja, aztán
Kikerül Molnár lábáról a labda. Burics a bedobással. Kuti. Habúcsák. Hozzáért Milovanovic, mindenképpen vissza kellett oda fejelni középre. Kinyik. Szép volt. Varga. Molnár. Molnár Tamás forgolódik. Vinicius is oda megy, oda rúg neki. Igen, szabadrúgás, jogos. Palku hagyja a labdát Topcsagicsnak, ez hosszú lesz Nagy Tamásnak. Fogy az idő, az utolsó 15 percben vagyunk. 76. perc kezdődött. 2-1-re vezet a Létavértes. Az NB3 keleti csoport második fordulóban lejátszott Eger Létavértes meccsen. Topcsagics húzza vissza. Szabó Roland, Nagy Tamás, ő volt az, aki lökött. Így van. A fehérmezesek jönnek szabadrúgással, majd Szatmári hozza vissza, és akkor jön majd az utolsó csere hamarosan az egrieknél. Ha jól láttam, akkor Szabó Márton, Varga Zsombor, Mikó Nándor közül valaki. Meglátjuk. Szerintem Mikó Nándor jön majd be. Igen, ő fog bejönni 31-essel. De nem most. Egyelőre még nézzük. Hajdú szabadrúgását. Topcsagics. Lefejelik. Szabó Roland. Lökés. Az egriek jönnek szabadrúgással. Varga. Na ez jó, ez jó, ez jó, Nagy Tamás. Milovanovic van bent. Jó a csel. Ez viszont rossz. Borland. Ugyanígy volt a Putnak ellen is. Nem jött be. És akkor most jön majd valószínűleg a csere az Egernél. Pont Borlán megy le. Egyelőre még nem tudjuk, Mikó Nándor bejön, az biztos. Nem, Nagy Tamás megy le. 78. perc. Mikó Nándor be, és Nagy Tamás le. Mikó Nándor az elmúlt szezonban az Eger második csapatában, NB3-as második csapatában szerepelt. Éppen ő az, aki most visszafejeli a labdát. Molnár. Na, Szatmári nem a legjobban talált el, úgyhogy lehet spintelni Habúrcsáknak. Hajdú az, aki kivágja előle, de Habúrcsákért ezek szerint hozzá utoljára, úgyhogy kirúgás jön. Nem sürgős a Létavértesnek. Mikó teszi haza. Ijés. Habúrcsák felé. Megelőzik, de Milovanovic megy a labdáért. Túlfutott rajta, de az övé, mármint az Egeré a bedobás, aztán el is veszi onnan. Hajdú kezéből a labdát. Próbálják még ott tartani, amíg lehet a Létavértesiek, hogy nehogy gyorsan felálljanak az egriek. Molnár mutogat közben a többieknek, hogy menjetek befelé, nagy bedobás lesz. Az is lett. Vinicius. Topcsagics. Jól helyezkedett, ez most szép volt, jó volt. Sós mellett a passz, Varga. Habúrcsák perdít ki oldalra. Borlán felé. Nem éri el. Szatmári jön majd bedobással. 10 perc van hátra a rendes játékidőből. 2-1-re vezet a Létavértes.
Ez is az övék, már mint a fehérmezeseké. A csímbe menő passzok megvannak. És ott megy a sprint. Orosz, Kuti még beleért, Topcsagics meg kivágja. Hát... beleért. Szöglet lett belőle. Vinicius megy. 6. szöglet. Csak ebben a félidőben, egyébként 8-nál tart a létavértes. Vigyázni kell. Így és kiöklözi. Burics. Elakad Molnárban a perdítés, bedobás lesz a létavértesnek. Sós megy, igen. Nem, Szatmár is elkéri még a végén tőle. Nem, Sósé. Ő fogja elvégezni a bedobást. Vinicius is mozog a labda felé. Kutival egyetemben. De nagyon messze vannak Sóstól. Sós így is bedobja. Ilyésé. Senki nem gondolt erre, hogy ekkora lesz belőle. C. Burics nem hagyja élni, sőt, fel is vágja. Szabadrúgás az Egernek, és mondja, hogy menjetek föl, majd én felívelem. Ugye ott van Milovanovic, és felé is megy a labda. Le is tudja Milovanovic fejelni, csak nincs, aki a lefejelt labdát elvigye. Ellenben Sós már sprintel. Ez így hatalmas les volt Viniciusnak. Rossz ütemben tette tovább a labdát, illetve nem figyelt Sós. Vinicius hatalmas lesen volt. Vadanita be is intette itt alattunk. Így is. Megint az ívelés, megint Milovanovic felé. Földre kerül Kuti, ha jól le. Nem, Kuti itt van. Milovanovic tárja szét a kezét, megy oda a létavértesi játékoshoz, hogy ő nem érzékelt semmit, hogy összekoccant volna a fejük, vagy valamilyen testrészük. Berdó az, aki ott van a földön, de már talpon. Milovanovic pedig előzékeny. A tett helyére le is tette a labdát, de jön még egy létavértesi csere. Egyelőre nem akar senki lemenni. Na, ki lesz az, aki lemegy? Elég távol van természetesen. Sós egyébként a másik oldalon volt. A csere előtt átjött erre az oldalra, biztos szóltak már neki. És akkor most lekocog Sós. 83. perc. És bejön Madar Csaba. Egyébként ő edzősködik is. DVSC-nél. Ez Ilyésé. És már megy is a kidobás Vargának. Mikó nem éri el. Nem számított erre a passzra, vagy legalábbis később vette észre, hogy ez neki megy. Úgyhogy kicsúszott. Burics. Vinicius még a vonal előtt megmenti, mármint hogy kiment volna. Tapad hozzá a labda egyelőre. A passz is jó. Indul Vinicius, nem oda. Burics. Nekik jó, hogy itt vannak az egri kapu előtt. Egy nagy lövés fölé. 5 perc van hátra a rendes játékidőből. Topcsagics. Milovanovic. Le tudja venni. Nincs meg. Burics vágja ki. Vinicius nem megy érte. Így is. Megnézi, hol van Milovanovic. Felé is megy a labda egyébként. Rosszul jött föl a fejeshez. Letette neki a labdát, mármint Mikónak. Ott Kuti, Mikó meg kirúgta.
Burics ismét a bedobással. Na, hagyják az egriek, hogy lepattanjon Topcsagics, Kuti. Mikót forgatja be, kim volt? Egri bedobás. Szabó Roland adja oda Mikónak, hagy menjen gyorsan, vagy gyorsabban a labda. Molnár, Mikó. C, elpattan tőle. Még mindig Kuti, jól is teszi tovább. Vinicius, megindulnak, Orosz. Burics, Vinicius van bent egyel beljebb, Topcsagics leszorítva a kéz, semmi. Nem volt kéz, ott volt mellette, Vinicius hiába tombol a 16-osnál. Milovanovic ott nagyon szépen megelőzi, Hajdú, és aztán mivel nem ment senki a támadással, Molnáré most kéne jól indítani. Ez eddig lehet, hogy jó, csak le kéne Borlának jól venni. Szatmári van vele szembe, nem tudja beadni, szöglet. 86. perc, a negyedik egri szöglet ebben a félidőben. A 87. perc. Varga. Ott az ívelés. Aj, de szépen jött ki a kapuból Tóth Csaba és húzta le. Szép volt. Megy a kirúgás egyből, nézzük Molnárt. Jó a fejes, üresbe. Létavértesiek jönnek föl arra a területre. Kutti. Burics. Ez jó Kutinak. C most jön ki, szöglet. Hol van Vinicius? Benne a 16-oson belül. Keresi a labdát. A 7. létavértesi szöglet csak ebben a félidőben. Figyelni a kis szögletre is. Haburcsák ezért megy oda. És aztán szólnak Haburcsáknak, hogy menjen hátrébb, ugye ott van az a kis vonal, mutatja, hogy milyen távol kell a szöglet zászlótól állni. Itt volt a kis szöglet, Vinicius, így és pontos. Hajdú elől csípte el a labdát. Hajdú sprintel vissza, kinyik mindenki, és mire kimegy a labda, addigra mindenki visszaért. Így van. Már felelik is vissza a hátvédek. Pálku. Molnár. Varga. Belenyúlnak az indításba. Berdó. Kuti. Még mindig ő, senki nem támadja. Most állítja meg Molnár. Szabálytalanul. 89. perc. 2-1-re vezet a létavértes. Jó, Kutinak teszik, gurítják le a labdát. Szabó Rolandon pattan meg. Bedobás. A labdaszedők szerencsére gyorsan mennek a labdáért, hozzák vissza. Burics. Vinicius. Eldekázgat, elbiciklizget. Hoppá, még ez meg egy szabadrúgás lesz. Így van. Szöglettel felérő szabadrúgás még a létavértesnek. Figyeljenek a sípra. Viniciusnak mutatja meg Danita, hogy honnan kell. Honnan? Igen, onnan. Jó. Megint ketten vannak ott a... Hát most nem szöglet, hanem szabadrúgásnál. Kuti megy hátrébb. Vinicius méregeti, hogy majd ballal, nem tudom merre, meg hogyan tekeri. Jó, jön a labda. Ki kellett fejelni Szabó Rolandnak, mert a túloldalon volt ám érkező. Ugye Madar Csaba volt azon az oldalon. Varga. Rossz Borlán mellé. Létavértesiekhez. Ezen az oldalon Kuti üres. Itt is a labda, tessék. C mellett könnyedén elmegy.
Madar hátra kerül Kinyikhez. Topcsagics. Ő is ível. Aburcsák. Milovanovic is közbeszól. Szatmári. Szabad rúgás végül is a fehéreknek. 91. perc. Lesz hosszabbítás, hiszen többször is állt a játék. 2 perc? Talán 2. Itt is egy ívelés, Vinicius a másik oldalon ezúttal. Topcsagics, Varga, leveszi a létavértesieknek. Madar, Vinicius bukik el, újabb szabadrúgás. Milovanovic is hátra jön. Madar, Vinicius ott az oldalvonal mellett. 3-an bent a 16-oson belül a létavértesieknél. A többiek mind kint. Ha összejön, gondolják ők, egyébként el lesznek a labdával, pláne hogyha Viniciusnál van. Ő lehet, hogy beáll oda a szögletzászlóhoz. Igen, egészen jól elkavargat, és amit akart, azt megcsinálták az egriek neki. Jelen esetben, hogy kirúgják a labdát. Megy az idő, a létavértesnek megy az idő. Bedobás. Berdó vissza. Vinicius. Egy újabb szabadrúgás, és egy sárgalap még itt a végén. Talán Borlán kapta. Nem vagyok benne biztos. Innen nem lehetett úgy látni. Még itt a 91. percben még jön egy sárga. Szabadrúgás, igen, megint rátekeredik a labdára. Nem, Madarnak még leteszi Vinicius. Madar is el tud játszani a labdával, az biztos. Igen, egy kicsit trükköznek, és még mindig ott marad Viniciusnál. A lövés pedig megvan. Ilyesé, de már kim volt, ha kim volt, akkor szöglet. Így kell az idővel is játszani. Madar megy ki a labdával a szöglethez. Kuti átmegy a másik oldalra, és ez is kis szöglet. Igen. Játszadoznak, és mivel nem támadja senki, hoppá, ez még becsúszott volna. 92. perc, Ilyesnek kell védeni. Jól láttam, Madar volt az, aki még ráhúzta. Szöglet. Igen, ő volt az. Berdó lent a szögletnél. Ezt is akarták, bedobás. És itt a vége. Megunta most már ezt a játékot Berecki Miklós is. Tehát 1-0-ás létavértes vezetés a félidőben, a vége pedig 2-1 a létavértesnek. Azaz 6 pontja van a hajdúsági csapatnak, hiszen az első fordulóban Rákospalotán, és a Rákospalotát győzték le 6-1-re, most pedig Egerben győztek 2-1-re a gólszerzők. Vinicius még büntetőből a 37. percben, utána C. Márton szép fejes, második félidő, 53. perc, megvolt az egyenlítés, ami egyben az egriek első, szezonbeli első bajnoki gólját is jelentette, és rá 1 perce, vagy lehet, hogy még annyi sem, azonnal jött a válasz, és megint átvette a vezetést a létavértes Berecki Dániel góljával, úgyhogy így alakult. Ki a 2-1-es végeredmény. Az egriek közben kijönnek az ultrákhoz megköszönni a szurkolást, hogy itt voltak velük. Ugye semmi sem oldódott még meg az Egri klub házatáján. Messze még a megoldás, úgyhogy minden ilyen segítséget, akár azt, hogy elmegy a csapattal Kutnokra
a szurkolói csoport, akár azt, hogy kijönnek ide a Szentmariai Tiborvárosi Stadionba, illik és jó is megköszönni, és ezt nem is felejtik el a játékosok. Hajtás volt, ez egyértelmű, próbálkoztak a játékosok, de az a tapasztalat, ami a létavértesnek megvolt, illetve megvan, az azért csak összejött, illetve kijött a mérkőzés összképét tekintve, tehát a második fordulóban 2-1-re nyer